Az eddigi felméréseim alapján a csapatok 75%-a igazából nem is ismeri egymást. Ez azért probléma, mert nem alakul ki olyan erős csapategység, amivel elérik a kívánt eredményt. Vezetőként az eredménykényszer és az elvárások általi állandó időhiány és sietség miatt gyakran nem jut elég idő arra, hogy valóban megismerd a csapatod. A Team Unity program segítségével objektív módszerrel feltérképezzük a csapattagok egymás közötti viszonyrendszereit, a játékosok szerepköreit, a csapat motivációját és a kohéziójának erősségét. Több mint 2 évtizede elkötelezett vagyok a hatékony együttműködés mellett. A Team Unity program célja, hogy kézzelfogható és a gyakorlatba könnyen átülthethető információkat adjon a vezetők és a csapat részére. Csapatokon történő vizsgálatok során rájöttek arra, hogy a magas teljesítmény fenntartásához fokozottan hozzásegít megismerni és megmutatni a csapattagok szerepkörét és személyiségét. Ahhoz, hogy egy csapat elérje a teljesítőképességének a legmagasabb szintjét, 4 törvényszerű fázison kell keresztül mennie. A 4. fázist azonban kevés csapat tudja fenntartani. És nem azért, mert ne lennének elég képzettek technikailag, vagy ne lenne elég jó a kondíciójuk, hanem azért, mert nem fektetnek elég időt és energiát abba, hogy valójában megismerjék egymást. Ez egy felhívás, hogy ismerd meg igazán a csapatodat, és jelentkezz egy olyan programba, ahol életre szóló információkhoz jutsz hozzá a csapatról és magadról. Én Schmid Miklós vagyok, és ez az én Team Unity programom, amivel te a csapatodat tudod támogatni.